Talajkímélő gazdálkodás elősegítése az üzemi szintű környezeti és gazdasági fenntarthatóság javítása érdekében. Az agroökológiai megközelítések a mesterséges inputokra, műtrágyákra, vegyszerekre épülő gazdálkodás alternatívájaként egyre inkább előtérbe kerülnek, amikor arra keressük a választ, hogyan lehet megfelelő mennyiségű élelmet és biomasszát termelni anélkül, hogy tönkretennénk a talajt, vizeket és biológiai sokféleséget. Az UNISECO az Európai Unió által támogatott kutatási projekt. Célunk, hogy vizsgáljuk azokat a gazdasági, társadalmi és szakpolitikai tényezőket, amelyek az agroökológiai gyakorlatok európai elterjedését befolyásolják. Mindezt 15 európai országban részvételi úton a gazdálkodási rendszerek szereplői és az érintettek bevonásával próbáltuk elérni. Magyarországon a talajok leromlása különösen fontos környezeti probléma. Ezért az UNISECO projekt keretében a talajkímélő gazdálkodás hazai előmozdításával foglalkoztunk. A talaj minőségének és mennyiségének fenntartása, valamint a víz talajban történő hatékony megtartása a mezőgazdasági termelés legfőbb erőforrásai. A talaj egészségének megőrzése a gazdálkodók eredendő és közvetlen gazdasági érdekét képezi. Fő kérdésünk az volt, hogy miként lehet talajkímélő gyakorlatokat erősen piacorientált, szántóföldi gazdálkodási rendszerekbe illeszteni a talaj minőségének fenntartása érdekében, anélkül, hogy ez jelentős negatív hatással lenne az üzemek gazdasági életképességére. Magyarországon a növénytermesztés agroökológiai adottságai alapvetően jónak tekinthetők. Az ország kedvező agroökológiai adottságai ellenére a talajdegradációs folyamatok erősödését tapasztalhatjuk. Úgy gondoljuk, hogy a talajkímélő gazdálkodási gyakorlatok széleskörű alkalmazása az első lépésnek tekinthető a profitorientált, szántóföldi gazdálkodási rendszerek agroökológiai gazdálkodási rendszerekre történő áttérése felé. A talajkímélő gazdálkodással kapcsolatos ismeretek és információk áramlása általában gyenge és nagyon széttagolt az országban. Különösen fontos lenne ennek erősítése az állami szektorból és a tudományból a gazdák felé. Sok gazdálkodó keresi a talajnedvesség megőrzését célzó talajművelési gyakorlatok új módjait, az éghajlatváltozás termelésre gyakorolt hatásainak kiküszöbölésére. Az alternatív gazdálkodási gyakorlatok elterjedése szempontjából kulcsfontosságúak az ilyen módon gazdálkodók termelési tapasztalatai, az éghajlatváltozási és környezeti kihívások leküzdésében. Ők ugyanis felismerték a környezeti beavatkozások gazdasági előnyeit. Ezt a gazdálkodói attitűdöt tekinthetjük a talajkímélő gazdálkodás elterjedése legfőbb hajtóerejének. Melyek a talajkímélő gazdálkodás különféle fokozatai? Az esettanulmány során a talajkímélő gazdálkodás különböző fokozatait tártuk fel. Az agroökológiai átmenetben 3 szakaszt tudunk elkülöníteni: a hatékonyságnövelést, input helyettesítést és a gazdálkodási rendszer teljes újratervezését. A hagyományos szántásos technológiához képest az első lépést a csökkentett talajművelés jelenti. Ennek során szántást csak néhány növény előtt végeznek, és ahol lehet, többnyire más módszerekkel helyettesítik. A forgatás nélküli művelés jelenti a második lépést. Itt még művelik az egész talajfelszínt, de a szántást teljes egészében más módszerekkel helyettesítik. A no-till technológia a talajművelés teljes elhagyását jelenti, direkt vetőgépek és egyéb gyakorlatok, így például takarónövények használatával. A tapasztalatok azt mutatják, hogy a teljes átmenet mintegy 6-10 évig tart, amikor olyan talajállapot alakul ki, amely kevesebb növényvédelmi beavatkozást és tápanyagutánpótlást igényel. Melyek ezek a gyakorlatok? A talajművelésnél kapcsolt műveletek, lazítás, grúberezés, kultivátorozás, direktvetés. Tápanyagutánpótlásnál komplex műtrágyák mikroelemekkel, folyékony nitrogéntrágya, szerves trágyázás és egyéb talajjavító anyagok, kőzetőrlemények, baktériumtrágyák. Az aprított szármaradvány táblánhagyása. Takarónövények, kiegészítve precíziós technológiákkal a hatékonyság tovább növelhető. A svájci fejlesztésű SMART fenntarthatósági értékelő eszközzel végzett üzemi szintű vizsgálataink igazolták a talajkímélő gyakorlatok alkalmazásának pozitív hatásait. A környezeti témában a no-till technológia teljesített a legjobban.
elsősorban a talaj és a vízvédelem terén. Emellett a gazdasági mutatók is kedvezőbbek a költséghatékonyság javulása miatt. A talajkímélő technológia szélesebb körű elterjedésének akadályát két fő okban kereshetjük. Egyrészt a szántóföldi gazdálkodást illető hagyományok és megszokások miatt a gazdálkodók többsége úgy tekint a szántásra, mint a talajművelés elengedhetetlen részére. Másrészt az is nehezíti a talajkímélő technológiák elterjedését, hogy nincs olyan szintű szakmai tudás és egyetértés a technológia haszna és alkalmazhatósága tekintetében, mint a szántást illetően. A gazdálkodók általában tartanak attól, hogy elinduljanak ezen az úton. A növényvédelmi és különösen a gyomkezelés kezdeti problémái tudással és tapasztalattal megoldhatóak. Ugyanakkor a társadalmi tőke és a rendszer iránti bizalom általában alacsony. Társadalmi és intézményi szinteken a talaj nem képvisel megfelelő értéket. A problémák megoldásának és a szereplők együttműködésének elindítása az élelmiszerrendszer hazai szintjén csak állami kezdeményezéssel valósulhat meg, a gyakorlat, a civilek, a tudomány és a szakpolitika képviselőinek bevonásával. Hol lenne szükség változtatásra? Szükséges a szemléletváltás elősegítése, a tudás átadás fokozása bemutató gazdaságokon és üzemi léptékű kísérleteken keresztül. Emellett fejleszteni kell az elfogulatlan kutatást és szaktanácsadást az agroökológiai átmenet támogatására, valamint támogatni az agrár szakoktatás modernizálását. Biztosítani kell a technológiaváltáshoz szükséges pénzügyi feltételeket beruházási programokkal. Célzott stratégiával és szakpolitikákkal ösztönözni kell a talajkímélő gyakorlatok felvállalását. Az élelmiszerrendszer szintjén szükség lenne innovatív piaci intézkedések kezdeményezésére, valamint figyelemfelkeltő kampányra a talaj fontosságáról. Az együttműködést segítené gazdanapok megszervezése és országos szintű szakmai platform létrehozása. A termelőknek ismeretekre van szükségük, üzleti elfogultságtól mentes független szaktanácsadásra, amely végigkíséri őket a rendszer szinten történő változtatásban, valamint valós méretű bemutató helyekre és tudományos bizonyítékokra, amelyek alátámasztják e gyakorlatok gazdasági életképességét. Számos szereplő van az agrár-élelmiszerrendszerben, akik segíteni tudnák a termelőket a talajkímélő gazdálkodás széles körben történő sikeres felvállalásában.